Rákosi Mátyás nevéhez egy egész korszak tartozik. Totális államosítás, besúgás, padlássöprés, koncepciós perek, és még lehetne sorolni mindazt, ami miatt a magyar történelem egyik legellenszenvesebb alakja lett. Az ő élete is tele van olyan érdekességekkel, amikről lehet még nem hallottatok. A mai videóban most ezekről lesz szó. Tartsatok velem! A különös fiatal. Rákosi Mátyás igazi neve Rosenfeld Mátyás volt. Egy nem igazán vallásos zsidó családból származott. Édesapját Kossuth zsidónak is csúfolták, mivel a Kossuth párttal szimpatizált. Ismerte Babits Mihályt, hiszen Szegeden töltött évei alatt ő volt a magyar tanára. Édesapja és két testvére deportálásra került a II. Világháborúban, így ők Auschwitzból soha nem tértek vissza. A Lenini út. Rákosi Mátyás még fiatalon csatlakozott a Magyarországi Szociáldemokrata Párthoz, majd tagja lett az antimilitarista Galilei körnek, aminek tagjai közül később sokan kommunisták lettek. 1915-ben harcolt az első világháborúban, és fogságba esett a keleti fronton. 1918-ig távol-keleti hadifogolytáborokban élt, majd onnan megszökött Pétervárra, és bolsevik támogatással hazatért Magyarországra, és belépett a kommunisták magyarországi pártjába. A Magyar Tanácsköztársaságban népbiztos volt, és oroszlán részt vállalt a vörös terrorért felelős kommunista rezsim működtetésében. 1919. júliusában a Vörös Őrség parancsnoka lett, majd embercsempészek segítségével átmenekült a magyar-osztrák határon. Majd Kumbélával és társaival együtt elfogták őt az osztrák hatóságok. Horthy kedvence. Miután egy felháborító beszéde miatt kitoloncolták Ausztriából, 1924-ben Rákosi Mátyás visszatért a Horthy Miklós kormányzó által felügyelt Magyar Királyság területére. Mivel illegálisan tartózkodott az országban, 1925-ben elfogták és perbefogták őt, vagy 8,5 év börtönre ítélték lázadás vádjával. A mai napig nem tudni, hogy akkor a Tanácsköztársaság idején történt tevékenységért miért nem ítélték el. Szökésben is volt, vádlottként tartották nyilván, és volt ellene elfogató parancs is. Az ügyét 1934-ben vették elő újra, amikor szabadult volna a börtönből, így a következő peres eljárásban került sor arra, hogy életfogytiglanra ítéljék. A szegedi Csillagbörtönbe szállították át, ahol neki szabad járása volt az írnoki asztala és a cellája között, valamint a többi elítélt kommunistával még párttaggyűléseket is tarthatott a börtönben. Azokat különösen büntette, akik a tagok közül valami csomagot kaptak a látogatóiktól, de nem osztották meg a közösséggel. Több egykori rabtársa furcsának találta, hogy Rákosi a börtön falai között is sok pénzzel rendelkezett, amivel alkalomattán élt is, hogy jó körülményeket tudjon magának teremteni. A pénzt Moszkvából küldték neki az ott tartózkodó magyar kommunisták. A kis kobold. Rákosi Mátyástól sokan azt terjesztették, hogy a valódi neve igazából Róth Manó volt, azonban ez nem igaz. Ezt politikai ellenfelei találták ki rá a féle gúny névként. A Róth név vöröset jelent, ami Rákosi kommunista múltjára utal, a Manó pedig a nem túl magas termetére. A diplomata. Rákosi több nyelven is beszélt. A II. Világháború után nem csoda, hogy ő is a békeküldöttség tagja volt. Nem csak Sztálinnal értette meg magát, de még Truman amerikai elnökkel is tárgyalni tudott, de még beszélt németül és olaszul is. A sötét nagyúr. A Magyar Népköztársaság miniszteri tanácsának elnökeként, mikor betöltötte a 60-at, a népünk bölcs vezére és a Sztálin legjobb magyar tanítványa jelzőket kapta. Utóbbit teljesen jogosan, hiszen Sztálin mintájára rendezte át Magyarország jól megszokott vérkeringését,
hogy kiszolgáltassa vele a saját, pártja és a Szovjetunió igényeit. Ugyanebben az évben alapították meg a Rákosi Mátyás tanulmányi versenyt, ami előtte és majd 1956-tól az OKTV, vagyis az Országos Középiskolai Tanulmányi Verseny nevet viselte. A valódi főnök. Rákosi Mátyás 1952-től lett a Magyar Népköztársaság miniszterelnöke, ezzel pedig nem titkolták továbbá, hogy Rákosiék irányították a szálakat végig. Korábban is lényegtelen volt, hogy milyen összeállításban kiket engednek a kommunisták maguk közül kormányra, ugyanis Rákosi volt a főnök. A feleség. Rákosi felesége jakut származású, bár kaukázusi külsővel rendelkező nő volt. Feodora Fjodorovna Kornyilovát vette feleségül Sztálin akaratából, ha úgy tetszik. Itthon mindenki a feleségét csak Fenyának hívta. Külön hálószobában aludtak, gyermekük sosem született. Fenya a magyar orvosokat hibáztatta ezért. A név kötelez. Rákosi hatalma csúcsán a Weiss-Manfréd műveket átnevezték Rákosi Mátyás művekre. A Miskolci Egyetem is viselte egy ideig az ő nevét, mint Rákosi Mátyás Nehézipari Műszaki Egyetem. Várpalotán az egyik városrész a Rákosi telep nevet viselte, ma ez a Rákóczi telep. Észak-Koreában róla neveztek el egy kórházat, amit Rákosi Mátyás kórháznak hívtak Szarivonban, amit a koreai háború elsősorban északi sebesültjeinek hoztak létre, és 8 magyar orvoscsapat látogatott ki odaváltásban. De itthon még viselte a nevét kupa, érem, de még ösztöndíj is. A munkásmozgalmi dalok jó része is csak róla szóltak. Az ország déli határán épített védelmi rendszer, amit Jugoszlávia miatt építettek meg, azt Rákosi vonalnak nevezték. 1952-ben alakult Fejér megyében egy község, ami szintén Sztálin legjobb tanítványának nevét viseli. Ez az Enyingi járásban levő Mátyásdom volt. A mai napig ez a neve a településnek. 60. születésnapja alkalmából jelent meg egy könyv, Magyar írók Rákosi Mátyásról címmel. A hangfelvétel. Amikor a Rákosi-féle rezsim 1955-ben újra megerősödött és a reformokra törekvő Nagy Imrét eltávolították a hatalomból, egy fiatal kommunista politikus esélyt kapott arra, hogy minden korábbi nézeteltérés, per és börtönbüntetés ellenére karriert csinálhasson magának a politikában. Ő volt Kádár János, aki ebben az időszakban levelező tagozaton elvégezte a katonai akadémiát a párt utasítására, majd tartalékos ezredesként szerelt le. Elkezdett oroszul tanulni, nyelvtanárhoz járt, ugyanis vélhetően azzal számolt, hogy Rákosi tervez vele. Kádár János viszont egy valakit nem kedvelt. Ezt az embert Farkas Mihálynak hívták, és Rákosi egyik erőskezű harcostársa volt a politikában, sőt megtudta, hogy még 1951-ben, amikor őt perbe vonták és börtönre ítélték, Farkas volt az, aki számos terhelő nyilatkozatot tett Kádárral szemben, ráadásul a fia, Farkas Vlagyimir vezette a kihallgatást. Farkas Mihály időközben kegyvesztett lett, és Kádár egyre élesebb kijelentéseket tett vele szemben, mindezt úgy, hogy közben igyekezett távol maradni Rákosiék belső körétől is. Sztálin halála után Farkas Mihályt perbe fogták, és a nyomozás során a karhatalmisták Rákosi részére átadtak egy magnószalagot, amin egy olyan hangfelvétel szerepelt, amin Rajk László kirakatpere volt hallható. Ezen a felvételen Kádár János még belügyminiszterként Farkas Mihállyal az oldalán vallatta Rajkot. Arra nincsen a történészek kezében egyértelmű bizonyíték, hogy ezt a hangfelvételt Rákosi bármikor is meglobogtatta volna Kádárral szemben. Ugyanakkor az egyértelmű volt, hogy Farkas Mihály politikai megsemmisítése mellett Sztálin legjobb tanítványának volt elegendő adat a birtokában, hogy akár még Kádár Jánostól is megszabaduljon, ha nagyon nem a kijelölt utat követi. Ez is lehetett az oka annak, hogy Kádár a Farkas Mihály elleni fellépést követően igyekezett nem érintkezni Rákosiékkal. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövess a minden közösségi oldalon Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatornatagsági felületén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!